Ma egy ilyen formáltatást szeretnék bemutatni nektek a hit hőseinktől, Ábrahám és Sára életéből. Lehet, hogy vagytok egy pár, akik már hallottátok, de hiszem, hogy Isten igéje mindig újat hoz elő, és hiszem, hogy áldásunkra szól ez az ige. Tudjátok, a Biblia említi azt, hogy Ábrahám a mi hitünknek az atya. És ez azért van, mert ő neki az élete és a hite példamutató volt is. És görögben úgy van, hogy tiposz, tehát hogy olyan, mint egy matrica, amiben, hogyha beleteszed az anyagot és belenyomod, ha 100 000-szer teszed bele, és mindig ugyanaz a forma jön ki. És Ábrahámnak a hite és az élete számunkra is nagyon inspiráló kell legyen, és meg kell értsük, hogy kik voltak ők valójában. Ők is ugyanolyan húsvér emberek voltak, mint mi, és Isten az ő kegyelméből megszólította, és ezek több ízben történtek meg, nem egyszer szólt Isten hozzájuk, és több ízben meg kellett látogassa Isten, és kellett szóljon a szívükhöz, nem azért, mert Istennek van egy ilyen kényszere, hogy csak mondjon, hanem azért, mert látja az embernek a szívét, hogy hol tart a hitben. És lehet, hogy ti is vagytok úgy, én vagyok így, hogy Isten adott olyan igéket, amit még a megtérésünkkor kaptunk. 10, 20, 30 éve. És ezek az igék a mai napig érvényesek az életünkben, és annak a beteljesedése. De Isten többször rá kellett mutasson, figyelj, ezt ígértem neked. Tartod még a szívedben ezt a dolgot? És ez nem Isten miatt van, ez miattunk van, mert néha a szívünk eléggé hamar elfelejti ezeket a dolgokat. És egy ilyen történetet olvasok fel, azt mondja az 1 Mózes 18.9, ha megkeresitek a Bibliában. Tehát 1 Mózes 18, 10. rész 9-es verstől olvasom. És mondának neki, hol van Sára, a te feleséged? Ő pedig felele, itt van a sátorban. És mondta, esztendőre ilyenkor biztos megtérek hozzád, és imé akkor a te feleségednek, Sárának fia lesz. Sára pedig hallgatózik vala a sátor ajtajában, mely annak háta mögött volt. Ábrahám pedig és Sára élemedetkorú öregek voltak, megszűnt már Sáránál az asszonyi természet. Nevetett ezért Sára ő magában, és mondván, vénségemre lenne gyönyörűségem. Meg az én uram is, hát öreg. És mondta az Úr Ábrahámnak, miért nevetett Sára? Ezt mondván, vajon csak ugyan szülhetek-e, holott én megvénhettem? Ahogy az Úrnak lehetetlen-e valami annak idején, esztendőre ilyenkor visszatérek hozzá, és fia lesz Sárának. Sára pedig megtagadta, és mondta, nem nevettem én, mivel hogy félt. De mondja az Úr, nem úgy van, mert bizony nevettél. Kiragadtam egy történetet Sára életébe, egészségekre. Sáráiknak volt egy problémájuk, hogy nem született gyerekük. És az Úr megáldotta őket. Csodálatos ígéreteket kaptak. A gyerek áldása is kaptak ígéretet. De már, ahogy szoktuk mondani, kifuttak az időből. Addig, hogy is mondjam, késlelkedett ez az áldás, hogy már ők sem tudtak igazából nemzeni. Tehát az ő részük teljesen lenullázódott. Tehát nem volt mit tegyenek. És amikor Isten mondta nekik, hogy gyereket fog születni, akkor persze nevettek. Itt ugyan Sárát hozza ki az ige, hogy nevetett, de az előző fejezetben Isten
Isten csak Ábrahámnak még megismételte ezt a dolgot, és Ábrahám is nevetett. Csak ott Isten nem szólította meg, de ott is írja, hogy Ábrahám is nevetett. Ábrahám most már nem nevetett, szerintem már nevetni se tudott. Úgy érezte magát. De nem tudom, hogyha megérzitek, vagy átérzitek ennek az öreg házaspárnak a helyzetét, akiknek a szívében ott volt Isten ígérete, és hittek benne. És minél jobban hittek, minél jobban kitartottak, annál inkább fizikai szinten halványultak el az esélyei. Tehát gondold el, mikor Sára rájött, hogy megszűnt nála az asszonyi természet. Mit gondolhatott? Tudjuk, hogy mit gondol. Kétségbeesésével beküldte a szolgálóját Ábrahámhoz, hogy hát valahogy akkor segítsük meg, ugye ezt az ígéretet már megszégyenüljünk, meg ehhez hasonló. Nem akarom ezt túl gondolni, biztos, hogy vannak olyan gondolatok, amiket én sem ismerek, csak ki lehet ezt találni, hogy ebben a helyzetben bizony nem volt könnyű. Egyáltalán nem volt könnyű. És a hídben járásról van szó. Azért választottam ezt a történetet, mert ez a bőti időszak is egy ilyen. Hogy megbíztassalak benneteket, hogy Isten egy abszolút kilátást a helyzetben is meg tudja hallgatni az imáinkat, és meg tudja változtatni a történetet. És pontosan ezt az igét emeltem ki, és ugrott ki a szívemben, hogy avagy az Úrnak lehetetlene valami. Lehet, hogy neked már lehetetlen, lehet, hogy nekem is. Már nincsenek ötleteid, nincsenek B vagy C terveid. Azok mind bedőltek már. De Istennél semmi sem lehetetlen. És szlogenként mondani ezt a dolog egy dolog. De amikor tényleg meg vagy szorulva, amikor tényleg szorosságban vagy, akkor egyáltalán nem mindegy, hogy megvan a hited, vagy nincs meg a hited. És azért van ez a történet leírva a Bibliában, hogy tanuljunk mi is, hogy erőt merítsünk, hogy higgyünk abban, hogy Istennél minden lehetséges. És de azért fölteszem ezt a kérdést, hogy szerintetek, ahogy az igéit mondja, ahogy az Úrnak lehetetlen-e valami? Van-e olyan dolog, amit az Úr nem tud megtenni? Az Úrnál nincs lehetetlen. De van. Ezt megcáfolom. Ha nem hiszük. Az a helyzet, hogy Isten ő döntött úgy, hogy az embernek szabad akaratot ad. És ezért Isten függ az embernek a döntésétől. Amikor meg akarja áldani, akkor függ attól, hogy az ember elfogadja azt, vagy nem. Persze mindent megtesz Isten, de az ő részéről. De van nekünk egy részünk, amire tehát Isten vár, és mindent megtett ebben a helyzetben is. Az előző fejezetben, amikor Ábrahámmal beszél, 99 éves volt, és mondta, hogy egy év múlva aztán meg lesz. Tehát Ábrahám és Sára hitünknek a példaképei. És lássátok meg, hogy itten nem egy kikozmetikázott példakép van. Nem egy olyan, ami ideális, ami olyan szép, amiben csak a csili meg a vili van. hanem benne van az a vajudás, benne van az emberi gyengeség, amivel Isten számol.
És sokszor mi lehet, hogy úgy vagyunk, hogy szeretnénk Istent lenyűgözni a hitünkkel, vagy a kedvességünkkel. De Isten nagyon jól tudja, hogy mennyit érünk a halpiacon. Nagyon jól tudja. Mi is tudjuk, de mégis eljátszhatjuk ezt a dolgot. És Isten, amikor mondta Ábrahámnak, hogy figyelj, fiad lesz, elnevette magát. Amikor Sárának mondta, Sára is elnevette magát. Szerintetek ez milyen nevetés volt? Felszabadult, háladó nevetés. Halleluja! Dicsőség az Úrnak. Nem, kinevetés volt. Ez, igen, kinevetés, vagy egy cinikus, vagy egy keserű nevetés volt. És Isten zavart ez a dolog. Mert látta, hogy nincs ott a hitük még. És várt Isten. Tudjátok, meddig várt? Mert nem először mondta neki. Addig várt, mikor már nem is tudtak gyereket nemzelni. Akkor ki volt az akadály ebben az áldásban? Szemben. Isten nem tudta volna fiatalon megáldani Sárát, vagy Ábrahámot? El. Az igaz, hogy meg volt támadva ez a vérvonal, ez Jézus Krisztus vérvonala, és az ördög megtámadta. De az ördög teszi a dolgát, ez az ő dolga. De a mi dolgunk, hogy higgyünk abban, aki elhívott minket. És ez sokszor nem tökéletes, sokszor nem jó. Ebben nagyon el tudnék menni, de hagyjuk ezt, nem akarok senkit bántani a hitnek a fitoktatásával. De a hitért küzdeni kell. És tudod, mivel küzdesz? A szíveddel, a saját szíveddel. A legkegyetlenebb harc, amikor a szíveddel küzdesz. Amikor le kell tegyél dolgokat. De valószínű, hogy Ábrahám és Sára is ebben küzdött, és ebben a küzdelemben mindig vesztesek voltak. Mert már elnevették magukat. Tehát, szerintetek van egy kérdésem. Isten nem tudta volna megtenni ezt az első perctől fogva? Meg tudta volna tenni. Meg tudta volna tenni. De nem akarta. Mert nem akarta áthágni az embernek a szabad akaratát. Nem akarta erőszakkal megállítani őket. Mert Isten, ő az ő szavát nem lépi át. Ugye? És sokszor mi vagyunk az akadályai ennek, és rájövünk. De ez olyan kiábrándító, amikor rájövünk, hogy hát én vagyok az akadálya Isten áldásának. Mert valahogy nem fogom fel, nem tudom elvenni azt, amit Isten akar adni nekem. És lássuk meg, hogy Isten nem hagy ezek közt sem magunkra. Nem hagy magunkra. Tudja, hogy mivel küzdünk. Tudja, hogy ez nem egy könnyű küzdelem. És azt mondja, hogy az ige egy másik helyen Pál beszél erről a küzdelemről, hogy elég neked az én kegyelmem. Mert az én erőm erőtlenség által végeztetik el. Nagy örömmel dicsekszem ezért az én erőtlenségeimmel, hogy Krisztus ereje lakozzék bennem. Annak okáért gyönyörködöm az erőtlenségben, gyönyörködöm a bántásokban, a nyomorúságokban, az üldözésekben, a szorongattatásokban, Krisztusért, mert mikor erőtelen vagyok, akkor vagyok erős. Ez nem egy olyan ige, amit nagyon sokszor szoktuk emlegetni, mert az emberi természetben nincs meg az, hogy az erőtlenségre nézze, hanem mindig az erőst keresi, mindig a győztes keresi, mindig ami csillogó, mindig ami olyan dolog, azokat keresi. És azt mondja itt az ige, hogy Pál megértette, hogy amikor a leghatékonyabb volt a szolgálata, az tulajdonképpen az erőtlenséget idején volt. Tehát az erőtlenség idején tudta Isten igazán használni. És Ábrahám és Sára is el kellett jussanak az erőtlenségük végére, mert ők tehetősek voltak. Tehetős azt jelenti, hogy én meg tudom tenni. Van amiből, van amivel, és mindenem megvan ahhoz, hogy amit eltervezek,
azt meg is tegyem. És ezek, hogy is mondjam nektek, nem szoktuk ezt bűnnek titulálni az ilyen dolgokat, mert igazából nem is bűnök ezek. De amikor Istennel járunk, Istennel élünk, és benne kell higgyünk, Isten elvezet bennünket arra, hogy az erőtlenek kell Isten, ő el tudja végezni az ő munkáját. Velem, akik lehet, hogy magunk szemébe erőtleneknek látjuk magunkat, vagy más erőtlennek lát, vagy más halknak, meg gyengének, meg lát. Isten rajtad és rajtam keresztül el tudja végezni az ő munkáját. Nincs szüksége a te erődre. Mire van szüksége? Hogy elfogad, hogy a szívedben elfogad Istennek a szavát, és ráhangolódjál. Nem baj, ha nevetsz, nem baj, ha átnéz hullámvölgyeken. Ez a folyamat része. Isten ezért nem haragszik meg. De mindenképpen jussunk el oda, hogy amikor Isten ígér valamit, azokat nekünk adta, és tőlünk függ, hogy megvalósul-e. Nem Istentől, mert Isten azért mondja. Isten azért mondja, hogy meg akarja tenni. De tőlünk függ. És feltehetjük a kérdést, hát tehet arról Ábrahám, meg Sára, hogy megvénült, és már nem tud gyereket nemzeni. Felteszünk ehhez hasonló kérdéseket, lehet, és ezekben a kérdésekben azt hiszük, hogy van igazság. De az igazság az, hogy Ábrahám is, Sára is küzdött a hitért. És meg van írva a Bibliában, hogy ők valóban hittek. Tehát elnyerték a hitet, de ebben a küzdelemben elég sokáig agonizáltak. Elég sokáig. És ha ezt megértsük, akkor rájövünk arra, hogy akármennyire másképp gondolkozunk mi, akármennyire másképp képzeljük el Istennek az áldásait, de ha elfogadjuk és megadással vagyunk Isten szava iránt, az meg fog történni. És ez a hitnek a bizalma, amit meg kell értsünk, és ezért mondom ezt a történetet, hogy meglássuk, hogy ők is közönséges emberek voltak. Illetve nem voltak közönségesek, mert Isten kiválasztotta, és azért nem voltak közönségesek. De alapvetően nem voltak különbek mindig. De Isten minket is kiválasztott. Ezért mi sem vagyunk közönségesek. De küzdködünk ezekkel a dolgokkal. És Pál megértette, hogy tulajdonképpen az erőtlenség az egy jó dolog. Mert amíg én erőtelen vagyok, amíg elvesz a testnek az akaromja, akkor már Isten is tud munkálkodni. Isten arra kellett várjon, amikor feladták. És azt hát nem, most már nem lehet gyerek, hogy kész van. Csak te tudsz segíteni. És amikor nálunk megáll a tudomány, amikor nem tehetünk semmit, akkor felteszünk ilyen kérdéseket, nevetünk rajta, vagy éppen sírunk, de ez is a folyamatnak a része. Ez is az a rész, amin át kell menjünk. Így formáltatódik a szívünk, és ugyanakkor összetörik az egónk. Beszélgettük Tamással itt az alkalom elején, hogy Isten szűrőket állít fel. És tudjátok, hogy a szita hogy működik? Tehát, hogyha nagy a rácsa, akkor nagy darabocskák húlnak le. De Isten menet közben szűkíti ezt. És addig pattogsz a rácson, amíg össze nem törsz, amíg át nem esel azon. És valaki egyből átmegy, valaki nem. És ezért vannak ezek az elválasztások néha a hívő életünkben. Hogy egy testvér lemarad, és mi meg megyünk tovább. Vagy éppen én maradok le, és más ment tovább. Mert egy szűrő állítatott fel az életünkben. És megtöretés nélkül, összetöretés nélkül
Isten nem tudja az ígéreteit teljesíteni, mert ott van a mi szabad akaratunk, és a szolgálatunkat se tudjuk betölteni. Ez lehet, hogy nem tűnik evangéliumnak, örömhírnek, de Istennek van egy csodálatos terve az életünkkel. És az, hogy amikor már véget érünk, akkor jön ő. Amikor már élek többé nem én, él bennem a Krisztus. És ez soha nem könnyű, senkinek nem könnyű. És mi történt végül is a történetben? Hogy nevetett ugyan Sára, meg Ábrahám is. De Isten nevetést szerzett a házban. Nevetést szerzett. Ki szerezte ezt? Isten szerezte. Ki a dicsőség? Az Úr a dicsőség. Ebben Ábrahám és Sára haszonélvező volt. De a folyamat végén körülbelül úgy voltak: Uram, tiéd a dicsőség, nekünk orcánk pirulása. De köszönjük, hogy betöltöttél nevetéssel. És az az érdekes, hogyha a kívülvalókat nézzük meg és vizsgáljuk meg, valószínű, hogy Sárán nevettek a szomszédai, nevettek a szerető szomszédok, az irigy szomszédok, és minden, hogy vénségére szült, de az nevet igazán, aki a végén nevet, aki tudja, hogy mit kapott, és Sára és Ábrahám olyan kapott az Úrtól, ami túlmutatott Izsákon. Túlmutatott. És Isten nagyon is foglalkozik. Isten minket az áldás érdekel. Istent meg a mi jelenünk. És így formálja Isten a jellemünket, az életünket, miközben megáll bennünket. Az az érdekes, hogy amikor megállt bennünket, Isten megjutalmaz azért, hogy te hiszel, hogy te elfogadod az ő ajándékát, azért is megjutalmaz Isten. Annyira szerető Isten, annyira jó Isten. És van egy nevetgélő, aki fel van jegyezve ebben a történetben, ami egy nem jó indulatú nevetgélő. Olvasom a történetet, a 9-esre, 21-9. Mikor pedig Sára nevetgélni látná az Egyiptombeli Hágárnak a fiát, akit Ábrahámnak szült, mondta Ábrahámnak: kergesd el a szolgáló fiával egybe, mert nem örököse szolgáló fia az én fiammal, Izsákkal. Ábrahámnak pedig igen nehéznek látszott a dolog az ő fiáért. Hát én sajnálom Ábrahámot, mert ő ebben szenvedő alany volt azon az éjszakán kívül. Hát az asszony vette rá, hogy menjen be Hágárhoz, és most az asszony azt parancsolja, hogy a Hágártól való fiát üzze el. De miért történt ez a dolog? Mert Sára menet közben megértette, hogy az ígéretnek a fia az Úrtól van. És a másik fiú az nem tartozott az ígérethez. Az az ő ügyeskedése volt. Az érdekes az volt, hogy Ábrahámon vert el a port, ugye ezt most így mondanánk, de Ábrahám volt felelős ezért. És megnéztem, hogy mi borította ki Sárát a nevetgélésben. Azt mondja az eredeti, hogy azt jelenti, hogy nevet, felnevet, kinevet, tréfál, viccelődik, ugrat, szórakozik valakivel, gúnytűz belőle és kicsúfolja. Tehát ahogy megszületett az ígéretnek a fia, Izmael, irigy volt rá, és fikázta, gúnyolta, és gyilkos szándéka volt irányába. És itt látszik meg a természete a két gyermeknek, ami testtől születik, és ami szellemtől születik, hitből. És a kettő állandóan élve van.
És ennek az összehasonlításnak tudjuk a mi életünkre is párhuzamosított össze, hogy bennünk is kettőség van, a test és a szellemnek a kettősége, vagy akár a gyülekezetekben, a közösségekben, és ezt meg kell értsük, hogy Isten nincs mit kezdjen a testünkkel, az romlott, azt nem lehet megújítani. És emiatt ebből, hogy testi módon próbálták az ígéretet megragadni, bajok származtak. Nagyon nagy bajok származtak. És lássuk a hit hősünk, akikre appellál a Biblia, hogy nézzünk példaként rájuk, ők is hibát követtek el. Isten attól kivetette őket az ígéretéből? Vagy lemondott róluk? Isten a hibájával együtt Ábrahámot és Sárát szerette. Soha nem vette a szemükre azt, hogy mit csináltatok. Érdekes. Pedig egyértelműen ellene mentek Isten akaratának. És Sára felismerte a veszélyt, hogy azt az áldást, amit kapott az Úrtól, és amit most már megismert, és a kezében tart, a testi ember el akarja lopni, tönkre akarja tenni. És féltette azt. És tudjátok, mikor egy asszony félti a gyerekét, még az anya, vagy az anyamedve, hogy féltől, bocsánat, így hasonlítsa a Biblia. Hát ott nem áll meg senki előtte. És ez az a szeretet, amire Isten felhívja a figyelmet, hogy Isten ennyire szeret bennünket. És ugye Sárának is meg kellett tanulni az Isten félelmet, mert amikor beküldte Hágárt, akkor nem volt benne Isten félelem, hanem ő maga akarta megoldani ezt a dolgot. És annak a gyümölcse, ahogy megszületett, ugye, az már nem volt kívánatos. Itt látszik, ha Isten félelemben maradunk, akkor a gyümölcs is teljesen jó lesz. És a világszellem mindig is elutasítja és ignorálja a hitet és a szellemnek a munkáját. Ezt kell tudni, hogy minket ne vegyen rá a világ szelleme, hogy ne használjon ebbe bennünket. Ne tudjon elcsábulni a szívünk. A keserűség és a késleltető ígéreteknek. Tehát, láttok? De jó. Nem kell. Tehát mindannyian meg kell tanuljuk az Isten félelmet. Sára is, Ábrahám is nagyon nagy árat fizettek ezért. És ebben tulajdonképpen az egész világ ebben a rossz döntésben vesztegel most. Mert a szellemi fiak ellen ott vannak azok a népek, akik támadják Jézus Krisztusnak az ígéretét, az evangéliumát. Ezért van a közel-keleti konfliktus folyamatosan újabb és újabb robban ki, mert az a konfliktus, ami Izmael és Izsák közt akkor elkezdődött, az tovább öröklődött generációkról generációkra. És itt látszik, hogy mekkora szeretük volt Ábrahámnak, hogy milyen döntést hoznak. És ez lehet, hogy a mi életünkben is vannak ilyen dolgok. De Isten helyre tudja állítani, és helyre is fogja állítani ezt a maga módja szerint, amit mi elrontottunk. És ezért biztatlak, és ezért inspirált ez a történet, hogy látom, hogy sokan vagyunk úgy, hogy tudjuk, hogy rossz döntéseket hoztunk, és annak a levét isszuk, ezt szoktuk mondani. De Isten meg tudja ezt változtatni. És meg is fogja változtatni, ha megalázkodunk és őt keressük, és félretesszük a saját akaratunkat. Ez nem egy könnyű dolog. És ez mindig áldozatban jár. Mindenkinek ugyanaz az áldozatban jár. Letenni a sajátját. Ugye ezért nem érdemes másra nézni, hogy neki könnyű volt, mert senkinek nem könnyű. Mindenki ugyanazt az áldozatot hozza meg,
és ugyanaz az eredmény lesz, hogyha átadjuk a mi akaratunkat, a mi elképzelésünket Istennek, és engedjük, hogy ő formáljon bennünket, engedjük, hogy ő a hátrányos helyzetet megváltoztassa. Nekünk nincs rá megoldásunk sokszor, és lehet, hogy ezért nevetünk keserűen, hogy hát ebből nem tudom, mi lesz. De Istennek van. És ugyanabban a küzdelemben, ha mi benne vagyunk, nem azt jelenti, mert ugye az ember úgy éli meg, hogy hát ő van egyedül ebben a harcban. Senki nem érti meg, és akkor már kezdi mag sajnálni magát az ember, stb. De higgyétek el, hogy Isten nagyon is tudja, hogy miben küzdünk. És Ábrahám és Sára életében is nagyon jól tudta, hogy ők, nekik mi a legfontosabb. Mi a legfontosabb. És Isten az áldáson keresztül túl nyúlt rajtuk. És nagyon viccesen azt mondta Ábrahámnak, akiknek egy fia se volt, hogy te neked sok fiad lesz, te sok fiúnak vagy az atya. Amit mi most már értünk, de Ábrahám nem értett. És ilyen Isten áldása, hogy túl mutat rajtunk. Sokkal jobban. Tehát, és Isten ezt akarja, hogy megértsük, és bízzunk benne. Mert ő hűséges. És Ábrahám, ez az igazság, hogy lefeküdt a világgal. Hívemberként. Tehát Hágár a világot jelképezi. És lefeküdt vele, és annak a gyümölcsét, sajnos annak a gyümölcse nagyon savanyú volt. Ezért mondja a Róma levél, hogy Róma 12.1, hogy kérlek azért titeket, atyám, fiai, az Istennek irgalmasságára, hogy szánjátok oda ti testeteket élő szent, Istennek kedves áldozatul, mint a ti okos tiszteleteket. És itt a bőjtre utalnék egy kicsit, hogy amikor bőjtölünk, akkor ezt tesszük. Ezt tesszük, és ezzel a hittel tegyük, hogy itt nem arról van szó, hogy nem eszünk, és hogy számoljuk, hogy még ennyi nap maradt. Nem ez a tétje, hanem mi azt kell megértsük, hogy Isten azt akarja, hogy oda szánjuk magunkat neki. Oda szánjuk. Nem azon áll, hogy bukik a bőjtünk, hogy most ettem kenyeret, vagy nem ettem, vagy rizset ettem kenyér helyett, vagy nem. Értitek? Ezek csak a külső dolgok. Isten azt akar, hogy a szívünkben ott legyen az a rá utaltság, hogy oda akarom szánni Istennek magamat. És igen, a test nem akar, de ezért a mi testünk fölött mi uralkodunk. És a testünk fölött mi kell hozzunk döntést. És néha erőszakkal kell a testünket szolgává tenni, erre való a bőjt is. És ne felejtsük el, hogy minket Isten kiválasztott a világból. Ezért vagyunk értékesek. Ő hatalmas árat fizetett értünk. És ez az ár meghatároz bennünket, hogy mi értékesek vagyunk. És hoztam ezt a példát, tudjátok, hogy lehet, hogy egy közönséges edény az előtt, amit megvettél 50 varival. De ha valaki jön, és teljesen irreális módon kifizet érte 5 millió lej, az edény többet nem 50 varit ér. Értitek? Anyagában nem változott. Természetében nem változott. De mivel olyan árat fizettek érte ki, ezért annyit ér. Így vagyunk mi is. Így vagyunk mi is. És ne tévesszem meg, és ne hangolódjunk rá az ördögre, hogy igen, te csak 50 varit érsz. Nem. Mi annyit érünk, amennyi árat fizettek értünk. És Isten nem sajnálta kifizetni a legtöbbet, és nekünk meg a legkevesebb odaadjuk az életünket, hisz már az övéi vagyunk. És ugye ezt tudjuk, elmébe ott vagyunk, akaratban is talán, tehát hogy rábólintunk és szeretnénk ott lenni. De hogy erőt vegyünk magunkon, jól mondja a magyar, hogy magunkon erőt vegyünk, és ezt komolyan is vegyünk, az arra már sokszor nincs erőnk. És ezért van az, hogy elbukunk, és ezért vannak ezek a vajudások az életünkben. De Isten ismeri ezt a vajudást. Isten nem hagy magunkra ebben a vajudásban, ugyanúgy, ahogy Sárát sem hagyta magára, Ábrahámot sem. És Uram, pont úgy bánik velünk Isten, mint ahogy Ábrahámmal. Ábrahámnak azt mondta, hogy sok nép atya vagy, holott nem is volt fia,
Nekünk meg azt mondja, hogy királyi papság, szent nemzet megtartása való nép vagyunk. Úgy nézünk ki? De Isten ezt mondja. Értitek? És ugyanúgy meg kell változzon a látásunk önmagunkról. De Isten mondja ezt. És ha megváltozik a látásunk, megváltozik az identitástudatunk, a viselkedésünk is meg fog. És a Kolossai 1.12 azt mondja, hálákat adván az Atyának, aki alkalmassá tett minket a szentek örökségében való részvételre a világosságban. Aki megszabadított minket a sötétség hatalmából, és átaldít az ő szerelmes fiának országába. Tehát az Atya tett alkalmassá bennünket a szentek örökségében való részvételre. Meg így döntött. És ez egy nagyon jó dolog. Ez Isten szeretetének a nyers valósága. Mi mondom úgy, hogy nyers valósága? Mert mi sokszor a szeretetet érzelmekkel együtt képzeljük el. Akkor érzem, hogy szeretve vagyok, ha megvan ez az érzés. De a szellemi ember nincs lekorlátozva az érzések szintjére, hanem a hit meg tudja ragadni Istennek a szeretetét, annélkül, hogy az különösebb érzelmi hullámok lennének rajta. Tehát, és ezt kell megértsük. Ábrahámnak is ezt kellett megértse. Hogy nem az érzéseink, a benyomásaink határozzák meg, hogy Isten szerete bennünket. Isten szeretetét hit által ragadtuk meg. És ennek tudatában kell járjunk. És lesz érzés is, lesz minden, ami a szeretetbe beletartozik, de a szellemi ember hit által ragadja ezt meg. És sokszor az abszolút nem érzed, hogy te szeretve vagy. És a másik dolog, hogy itt élünk ezen a földön egy új nemzetként, az királyi papság szent nemzet. Tehát egy szent nemzet vagyunk. Most már a zsidók se annyira szent nemzet, választott nép, csak akkor, ha Krisztusban vannak. Félre ne értsetek, mert ez félreérthető. Tehát a választott nép státuszuk megmaradt test szerint. De Jézus Krisztus után már a hitük alapján fogadtatnak el a zsidók is, és a pogányok is. Értitek? És Isten Jézus Krisztusban egyben szerkesztett bennünket a testi zsidókkal együtt, akik hisznek Jézus Krisztusban, és a pogányok. Egy új nemzet vagyunk. Egy új nemzetség vagyunk, ezt mondja az ige, és az Atya bennünket a sötétség országában kivásárolt és áthelyezett az ő fiának országában. És ez az országnak nem lesz soha vége, ennek az uralma, hatalma nem fog elmúlni, hanem azt mondja az ige, hogy annak a növekedésének nem lesz vége. Tehát folyamatosan növekszik. Ez Istennek a természete és ereje. Tehát ugyancsak igét mondok, testvérek, az 1 Tesszalonika 5. Ti mindnyájan a világosság fiai vagytok, és nappal fiai. Nem vagyunk a sötétségé és az éjszakái. Ezt mondja a menny rólunk. Azért, mert hiszünk Jézus Krisztusban. Azért, mert Jézus Krisztus az ő igazságát nekünk adta. És a sötétség országából áthelyeztek bennünket a világosság országába. Ezért vagyunk mi a világosságnak a fiai. Már csak egy feladatunk van, miután elhittük, és az, hogy járjunk úgy, mint a világosság fiai. Abban az a hit szerint járjunk, mint a világosság fiai. Ábrahám és Sára is, ha bemutatkozott valakinek, többet nem mutatkozhatott be úgy, hogy Szárai vagyok, hanem úgy, hogy Sára. Ábrahám is nem mondhatta, hogy én Ábrahám vagyok, hanem Ábrahám. Tehát meg kellett változni az önmagáról alkotott képe, és együtt kellett mondjon Istennel több mint egy évet, mire aztán tényleg meg is valósult ez, hogy megszületett Izsák. És a világosságnak vagyunk a fiai. Ezt jól jegyezzük meg, és ne szabjuk magunkat a világhoz. Az ördög erre akar rávenni. Ő tudja, hogy kik vagyunk, de ő azt akarja velünk elhitetni, hogy velünk nem történt semmi. Nem igaz az egész. Dehogy. Valóban? Tényleg? Ugye így szokta föltenni kérdéseket. De az ige szerint van, hogy mi a világosság fiai vagyunk, ne felejtsd.
felejtsük el, ne szabjuk magunkat a világhoz, mert már meghaltunk a világ számára. Krisztussal együtt is élünk egy új életet. Jó. Még 2 igét olvasok el befejezésül. Az 1 János 2.16 azt mondja, ami a világban van, az a testnek a kívánsága. Innen látszik az, hogy milyen ítélet vár rá. De mivel, hogy nem tartozunk a világhoz, ezért az az ítéletben nincs részünk, amiben a világ részesül. És a másik, hogy ami Istentől született, viszont legyőzi a világot. Lehet, hogy küszködünk, és azt mondjuk, hogy milyen nehéz megállni a világban hívőként. Lehet, hogy küszködünk, de azt mondja itt az ige, hogy ami Istentől született benned, az a szellemi állapotod, hogy te világosságnak a fia, Istennek a fia vagy, ez az identitásodból fakad az az erő, amivel legyőzöd a világot. És ez egy nagyon-nagyon fontos, ha megnézitek, az ördög mindig az identitásodat támadja. Amikor Jézust el akarta botlasztani, ő is az identitását támadta. Mit mondja, te valóban Isten? Ha valóban Isten fia vagy. Hát kellett Jézusnak bizonyítani, hogy Isten fia? Hát nem, ő Isten fia volt. És ugyanígy mi se kell bizonyítsuk, hogy mi Istentől születettek vagyunk, Istennek a fiai vagyunk. Ma azok vagyunk. Ugye? Nem tartozunk senkinek bizonyításra, hanem megőrizzük ezt a reménységet, megőrizzük ezt a hitet. És igen, azért találkozunk meg, hogy az a bűnös test, vagy a testünk is meg van szentelve, félre ne értsétek, mert a Szent Szellem temploma, de a testnek megvan az a tulajdonsága, hogy a bűnre nagyon hamar ráhangolunk. Tehát meg kell értsük, hogy ezért néha a testnek meg kell parancsoljuk, hogy nem, te engedelmeskedsz annak az igazságnak, annak a valóságnak, amit Jézus Krisztusban megkapta. És a testet ezért szolgává kell tenni az ige szerint. És ilyenkor ez történik a bőjt időszak alatt, úgyhogy kívánok ebben nektek jó előremenetelt, kívánok nektek ebben jó megtapasztalásokat, és kívánom azt, hogy többen gyertek ki a bőjtből, mint ahogy most bemegyünk. És hiszem, hogy többen fogtok bemenni. Lesznek olyan áldások, amiket lehet, hogy még nem fogsz fel, hanem csak az év folyamán jössz rá, hogy ezt azért kaptam. De ebben lesznek olyanok is, amiket Isten hirtelen meg fog változtatni az életünkben. És jó lesz azért, mert ő alig várja, hogy azokat az ígéreteket beteljesítse az életünkben, amiknek mi útjába állunk. Értitek? És ilyenkor, mikor a testet szolgává tesszük, akkor félreállunk az útból. És engedjük, és elismerjük, és tudatosan elismerjük, hogy ahogy az ige mondja, tudatosan elismerjük azt, hogy az Úrnak lehetetlen-e valami. Nem, semmi sem lehetetlen. Úgyhogy ezek a kérdések, amik feltevődnek, hogy miért nem adta meg az Úr, és próbáljuk keresni annak a válaszát, legtöbb esetben saját magunkban van. Tehát magunkra mutat az ok. És ez néha elkeserít, néha tagadunk, néha elismerjük, néha cinikusok vagyunk, néha nevetünk, sok mindenen átmegy a hívő. De ennek az igazságnak az ismeretében ezeket szokjuk le, engedjük át. Engedjük át Istennek az irányítást. Engedjük át, hogy ő irányítson, és nem a test. És meg fogjuk látni, hogy teljesen más lesz az életünknek a minősége.